Sziasztok, én Vince vagyok, és ma nem tudom, hogy nem veszik fel a Respawn videót. Nem baj. Most akkor csak ilyen, úgymond arzenált fogunk csinálni. Hoppá. Ezt valaki. Ja, jó, most a facecam jó. Jó, tökéletes. Na. Remélem, hogy látszik jó. Tökéletes. Akkor elmutatva az arzenálmat. 28 szintű vagyok, revolver. Előre. Van ez a bow. Már nem van. Egy lövis egy ember, csak charge-olni kell. Lucky, assault, shotgun, machine gun. Ezt nem vettem meg. Nem kell. Sniper. Underpass az majd kell. Assault rifle. Bazooka. De a pisztolt még nem vettem meg. Még gyűjtöttem a revolverre. Azt most ennek a poró cuccok. Dual Rookie Machine Guns. Mert van skinem is. És semi-automatic sniper, amiben csak 2 golyó van, de van rajta skin. Tehát azért úgy menem. És akkor itt van a revolver. Tehát akkor ez a videó ennyi lett volna. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek. Sziasztok!